Sziasztok! A mai videóban a kedvenc madárpókfajomból fogunk 9 egyedet átköltöztetni. Igaz, hogy csak ilyen picikék, de talán lesz, aki így is érdekesnek találja a videót. Aki már beszélt velem madárpókokról, vagy elolvasta a címet, az tudja, hogy a Pöci Metalikáról lesz szó. Kezdjük is! Én Gergő vagyok, üdv a világomban! Szóval a történetünk ott kezdődik, hogy még márciusban a győri Terra Fanaticon vettem 9 kis pókot, akik elég gyorsan nőnek, úgyhogy elérkezett az ideje, hogy nagyobb helyre kerüljenek. Mielőtt belevágnánk itt az akció részébe, mesélek egy kicsit a fajról. A Pöcilotheria metallica egy óvilági faj, Indiában őshonos, de nagyon érdekes története van. 1898-ban találták az első egyedet a fajból, egy Guti nevű indiai település mellett, közel a vasúthoz. Innen is ered az angol elnevezése, a Guti Sapphire Ornamental, vagyis a Guti Zafír díszes madárpók. Magyarul van, hogy pávapókként hivatkoznak rá, viszont a pávapók elnevezést az ugrópókok egy családjára is szokták használni, amik így ellapítják az utótestüket, és úgy lejtenek násztáncot, hogy így jobbra-balra mozgatják. Ezért szoktuk azt mondani a hobbiban, hogy az a legcélra vezetőbb, hogyha tudományos névvel hivatkozunk az egyes fajokra. Szóval visszakanyarodva a történethez, Guti mellett találták, viszont az 1898-as felfedezését követően bő 100 évig nem találtak a fajból egy egyedet sem. Mert mint kiderült, nem ott élt, csak valószínűleg fölkapaszkodott egy vonatra, úgy keveredhetett oda. Aztán a 2000-es évek elején felfedezték a tényleges élőhelyét, ami egy kis lombhullató erdő Andhra Pradeshben, durván 150 km-rel arrébb. A nőstények átlagosan 15 cm-re nőnek, és olyan 12 évig élnek, a hímek valamivel kisebbre nőnek, és úgy 3-4 évig élnek. Tartásuk nem bonyolult, falakó faj, mint minden Pöcilotheria. A kicsik még gyakran üreget ásnak a talajba, majd ahogy nőnek, úgy váltanak falakó életmódra. 25-28 Celsius fok között érzik jól magukat. A páratartalom kérdés nem kell túlgörcsölni, nálam vizes táv van mindegyiknél, és heti egyszer, nagy nyári melegben 2-szer szoktam nekik párásítani. Találtam olyan írásokat külföldi fórumokon, hogy a hímek miután ivaréretté válnak, egy fél éven belül elhullanak. Aztán volt olyan info, hogy ha van előttük mindig víz, akkor tovább is simán el tudnak élni, mert a legtöbb elhullás oka a kiszáradás. Nekem van egy adult hímem, amit már kifejlettként vettem tavaly előtt nyáron, és még mindig vidáman el van. Jó, már kicsit öreges a mozgása, de még él. Elég jó étvágyú, gyorsan növő faj, kifejlett nőstényeknek egy 20x20x30-as vagy 25x25x30-as terrárium tökéletesen megfelelő. Pöcilothériáknak alapban rossz a híre, de én azt tapasztaltam, hogy egy ecsettel vagy csipesszel teljesen könnyen kezelhető. Arra föl kell készülni, hogy szalad, akkor legyen elkapó edény, és meg van fogva, kész. Mérge, mint minden pöcilothériának elég erős, egyesek szerint a pöcik között a legerősebb, marása rosszul létet, hányást, hasmenést, izomgörcsöket okoz, és ez az állapot egy hétig is elhúzódhat, úgyhogy nem annyira javallott kézbe venni a fajt. És akkor költöztessük is át a piciket. És itt is vagyunk, ilyen sékes poharakba fognak költözni az állatkák. Én szeretem ezeket olcsó, egyszerű, nagyszerű, könnyű beszerezni. Az első feladat, hogy szellőzőket bögdösünk rájuk. Ez az a része a hobbinak, amit a legkevésbé szeretek, de ezen is túl kell esni, úgyhogy essünk neki. Meg is volnánk. Talaj az kókuszros lesz nekik. Bújási lehetőségnek pedig a ízben találtam ezt a fantasztikus műnövényt, különben nagyon jók vannak, úgyhogy ajánlom. Kígyós terráriumban is már használtam, teszünk be neki kis levelet, kb. így néz neki a történet. Szerintem be lehet, hogy én ennél nagyobbat tennék. Kicsit vágunk belőle egy darabot, beletesszük így, és teljesen jó lesz neki. Amit mondtam az elején, hogy kiskorukban még beássák magukat, most olyan határeset méretűek, hogy még be is ássák kicsit magukat, de már el is kezdenek mászkálni, és a levelek között talán jobban érzik magukat, ha el tudnak bújni. Ez a faj eléggé visszahúzódó, mint a legtöbb pöcilotheria, úgyhogy kifejlett korukban is elég sok időt töltenek a búvóhelyen. Sajnos ritkán vannak szem előtt, pedig nagyon szépek. És akkor így gyorsan összedobjuk a többit is.
És jöhetnek is a kis pókok. Kezdjük is. Nemrég vedd lett, úgyhogy megpróbáljuk jobban átpiszkálni. Az alján el is bújt. Ezt találom a legegyszerűbb módszernek költöztetésnél, hogy betesszük. Finoman itt megérintjük, és már fent is van. Következő versenyző. Mármoska. Próbálom úgy csinálni, hogy azért ti is lássatok belőle valamit, meg én is lássam, hogy mit csinálok. Van, amikor az működik, hogy kiszedjük belőle a hálófészket. Hogy? Van az, amikor szöknének. Az elkapó edényem úgy itt van kéznél, úgyhogy ha kifutna, akkor is megvan a megoldás. Kövi! Na, ilyenkor se kell pánikba esni, hogyha kijön. Olyan is, hogyha finoman megbökjük, akkor vissza lehet terelni. Szép lassan, finoman. Látjátok, és már fent is van. Kapjuk, és ennyi. Fel is vette a klasszikus pöcis testtartást. Aztán egy hét alatt kb. Csinálnak maguknak egy új frankó kis hálófészket, és ott vidáman el lesznek. Túl egyszerű lett volna. Gondoltam, megmutatom. Akkor nagyon finoman megbökjük, akkor lehet terelni. Ennyi. Ezzel megpróbálok óvatos lenni, mert ez már szaladna is egyből kifelé. Na gyere szépen! Nem tudom, mennyire látszik a videón, de már úgy kezdenek egy picit kékülni. Kezdik lassan felvenni ezt az adult színezetet.
ennyi. Még azt kéne elérni, hogy a fiókáról jöjjön le. Elmászott, akkor ezt kikapjuk, pedig bezárjuk, és kész. Na, eddig egész simán megy a történet. Elérkeztünk az utolsó 3-hoz. Ez is olyan egy vedléssel le van talán maradva tesóihoz képest, de a következő vedléssel utol is éri őket, úgyhogy és lassan, ahogy nézem, elég nagy a puttanya, úgyhogy vedleni is fog. Nyolcas számú versenyző. Nem nagyon akar lejönni a fioláról. Vannak ilyen nehezebb esetek is, de mindjárt betereljük oda. Talán a levéllel sikerül húzni, vagy meggyőzni, hogy jobb lenne neki ott. És mikor a csipeszen elkezd felszaladni, akkor sincsen semmi tragédia. Ilyen pici állatnál nem dobjuk el, ugye a nagyobbakat, hogyha kezelünk, akkor azért célszerű úgy készülni, ha elkezd fölfutni a csipeszen, akkor eldobjuk a csipeszt, aztán utána össze lehet szedni az állatot az asztalról, a földről, de lehetőleg ne érjen el minket. Most egy ekkora póknak még nincs olyan jelentős mennyiségű mérge, hogy akkora gondot okozzon, de nem annyira kívánom ez se, hogy a kezem elrohangáljon. A végére itt azért még izgalmak vannak, mi? Utolsó versenyző következik. Ez is már egy nagyobb macska. Nagyobb macska, tesó. Kitereljük őt is szépen. Finoman. Próbálom nem megijeszteni. És teljes a siker. És ennyi lett volna a mai akció. Köszi, hogy velem tartottatok. Itt szeretném megragadni az alkalmat, hogy megköszönjem a nagyon sok pozitív reakciót, amit akár online, akár személyesen kaptam tőletek. Nagyon jól esik. Nagyon örülök, hogy ennyi embernek tetszik, amit csinálok, úgyhogy még egyszer köszi. Tetszett a videó, dobjatok egy lájkot. Megköszönöm, ha feliratkoztok. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!